most már elindított. Igen, kuplunk bemegy, jó, elég veszélyes, és szépen egyesbe váltunk. Figyelj a szegélyre. Még egyszer, nagyon jó. Égő a helyzet, érzitek? Uh-huh. Gyerünk, visszanézel az ebrára. Hé, hey, melyik sáv a tiéd? Azaz, igen, ez egy parkoló. Igen, jó, nem ismered a helyet, gyerünk. Kicsit bátorabb. Hadd menjen. Azaz, nincs gyalogos, megy hármas. Ha jön, akkor majd megállsz, hogy visszaváltasz. Ugye mindig törekedjetek arra, hogy azért ne álljon meg fölöslegesen, tehát nem szabad megállni. Csak akkor, ha tényleg... Nem baszol ki velem. Nem? Nem. De azért menjünk még, hogy menjen fel a dombon. Azaz. Próbálj átszágoldozni, jó? Ugye? Most húzok egy kettes, nincs gyalogos, figyeled? És akkor gyorsan nézed, hogy jön-e valaki balról, de fék fölött a láb. Azaz. Mini körforgalom. És elhagyjuk. Jó jelzés? Kemény. Azért durva. Na, amikor a muterod vizsgázott, Bence, ez még nem volt itt. Itt akkor még úgy volt, hogy egy elsőbségadás tábla szabályozott. Válts azért. Balra megyünk. Megfékez. Kettő. És most szimplán megyünk balra, hogy a külső sávba érkez. Neked van elsőbséged, menj is gyalog. Most látod? Ott van a tábla. Igen, és tűz. Látjátok, hogy most miért kellett a külsőbe? Mert el fogod hagyni egyenesen. Látod? Ennyi, kész. Gyalogos, és nyomod neki, nincs gyalogos. Bence, most már átlátható? Vagy hátul ülsz? Jobb azért, ugye? Elhagyjuk az utat egyenes irányba. Magyarul mondd ki, tegyem ki balra. Magyarul tedd ki, azt honnan tudod? Nem mondtam már. Így megegyezted? Fékezett kettő, benézel, mert onnan sajnos beláthatatlan egy picit, igen, sajnos ebből egy lesz. Egyes. Tűz. És ha lenne gyalogos, képzeljétek el kéne engedned, mert elkanyarodsz. Igen, kettő. Balra kanyarodj, szépen jelzés, és besorol a felezőre. Most ugyanoda érkezünk, ahol a Bence vezetett, csak mi full szemből érkezünk, tehát nem előznek rád. Nem. Figyelj, hogy jön a szembe valaki. Ő is jön mögöttünk. Igen. És már húzod is majd vissza, azaz. És nyom neki. A legjobb helyre parkoltam. Igen, hát ez van. Nyom neki. Nagy a hármas. Kukuskálj ott a kis résre, jön a szemből valaki, jelzés, majd a utca után, igen. Azaz. Ez már a miénk. Ezért utálom itt délután, ahol itt nem tudsz jönni. Itt iskola van, óvoda van. Itt bolondok háza, hogy mi van. Nézd meg, itt is egy irány utca. Jelzés, balra. Igen. Jelzés balra, nem tudom merre, de mi kimegyünk kuplunkba, és majd egyenesen megyünk, hogy ne hozzunk gondot. Gyere vissza egy picit, kuplunk fék. Sajnos át kell lépni, nem menj neki, át kell lépni az áron, nem tudsz mit csinálni. Igen, egyes kapcsolsz, ha megálltál. Ő fölfogta az utat, nézzük. Kettő. Veletek lehet dolgozni, gyerekek, nincs itt baj. Balra fogunk kanyarodni. Felez. Nincs gyalogos, visszanézel. Nézd vissza. Sajnán ne lődörögjön, mi? Hát ez ne kerüljön inkább Balát, nem? Hát nem lehet. Nem ez ő. Ja? De rossz vagyok már megint. Megint piszkos van. Akkor jobbra-balra gyalogosok. Egyébként mondom, Cegléden százszor ennyi gyalogos és biciklis volt. Tehát már ez is átalakult. Alig vannak egyébként ahhoz képest, ami 8-10 éve volt. Oldalra nézel, ezen ne menj át, légy szíves, látod, kuplunk bemegy. Figyelj csak, nagyon hamar fékezel. Nem fogsz elgurulni odáig, ameddig el kéne menni. Érted? Ja, értem. Menjünk még. Mindegy, most már meg nincs elsőbség a gyalogosnak. Érted? Mm-hmm. Tehát ott kéne megállni, ahol kilátsz. Menjünk gyorsan innen, jó? Mert ezért vizsgán buktatnak, ha itt álltok meg. Oksi-moksi? Rendben. Kuplunk bemegy teljesen, mert itt látsz majd ki. Forgass rá az évre, és itt kéne megállni. Nézd oda hivatalosan. Látjátok? Uh-huh. Nincs gyalogos. Amúgy gyönyörű az utca. Figyelj a papírra. Szerintem ez még benne.
gyönyörű ez az út. Ez régen még én alagutat képzett, kicsit jobban talált volna, mert egyszerűen tök jól néz ki, nem? Uh-huh. Na és azért megérkeztek a bringások. Ugye és a biztonságos oldaltávolság sajnos nincs meg, úgyhogy itt nem tudsz előzni. Hát itt nem is fog neki. Hát most, ha rendes lennék, balra mennénk, de ne. Ne, inkább vigyél vele. Nyomd neki, de zebrán nem előzöl, nincs gyalogos, és utána majd, ha lesz hely, meg ugye a szembe lévő is, vagyis hát a terrautó is hagy neked. Az a baj, szerintem nincs hely a bicikli meg a Volkswagen között. De valahol muszáj lesz azért lelőni. Egyes váltasz. Látod már, mindjárt is visszósz mellett. Kettő. Óvatosan. Egy jó másfél méter meg volt, érezted? Mm-hmm. Ez így rendben van, jó? Csak az ajtónyitásnél ott is legyen meg. Jó. Egyenesen megyünk most. Kicsit itt ilyen pöcsörösen vezetnek, ugye? Tehát ez, hallod, én nekem, mint oktatónak, ez lassú. Gödöllőn meg mi vagyunk a leglassabbak, észrevettétek? Ugye, hogy pöcsörös város? Ez 30-as szakasz. Megy a 3-as, tudom. De én kérdeztem. De az egész, tehát ott volt már egy utca. Ez az egész város olyan... Látom, tökölnek. Nem nagyon szeretnek itt a gázból lépni. Ami nektek, tanulóknak jó. Hát most ezért jöttünk erre, de nem tudom, hogy megkockáztassam, hogy egyenesen megyünk, mert nagyon nehéz itt átkelni. Meg hova érkeztünk, gyerekek? A Vivians. Jó, ezt jelezd, hogy jobbra húzod, bár már lehet, hogy nem kérik. Aha, mert már... Aha. Jobbra megyünk? Nem, egyenesen megyünk. Kikapcsolod. Csak itt régen volt egy terelő vonal, amikor még itt oktattam fénykoromban. Igen, egyes kapcsolsz, figyeled a zebrát. Kilátunk a sövénytől, fiatalok? Szó, igen. Nem tudok ezen a zebrával, jó? Picit át kell rajta menni, és úgy állj meg, hogy a gyalogos mögötted elférjen. Vagy még innen talán kilátsz. Aha. Jaj, jó. Na, mit szóltok? Király itt átmenni, mi? Szóval. Egyszerre csak egy oldalt néz, onnan jó lesz. Látod? A furgon? Igen. Igen, innen is. És lehet, hogy most jók vagyunk. Aha. Menjünk, ez már tiéd. Csak lassan, még ott jön őből egy autó. Hé. Na, menjünk. Köszi. Őt még el kellett volna engedned, jó? Jó, semmi gond. Kettes. Megijedtél, hogy balról már ide értek, ugye? Mhm. Uh-huh. Ezt úgy kell csinálni, hogy ilyenkor beindulsz, mozgásban tartod, és szépen elengeded a jobb jövőt. Mert ő most megijed, hogy kimész elé. De nem baj, semmi baj, szituban voltunk. Kemény, mi? Ez már az. Szóval ez nem egy gödöl, ahol teli van lámpákkal is a kirányítva. Hát igen, itt elfelejtettek lámpát tenni. És nem véletlenül szeretik ezt a vizsgabiztosok, hogy itt egyenesen át kell haladni. Pedig ide el kéne a lámpa, nem? Hát általában egyébként én ott jobbra szoktam menni, meg a vizsga után ott jobbra szoktam letérni. Kicsi gázt adjunk, jó? És jobbra megyünk. Szemben van az állomás egyébként, nem tudom mennyire ismertek. Gyere fel a kuplunggal, a pici fék, és addig a gyalogos is áthalad, nem tudod visszanézni, hogy van-e még. Hát mit csinálnak? Megállnak? Akkor került ki őket. Jelzés, oldalra néz. Kikapcsol. Visszajelez, belefér az időben. Csáó. Kanyarodjunk jobb. Bence, itt vagy még? Próbálhatod kettesbe is akár, ha is belátható, itt a nyugdíjfolyósító. Ha megéritek, ide kell majd jönnötök, jó? Beférsz. Tűzcsúcs. Azért beledobtalak. Kapom meg. Na de jobb lenne a sétakocsikázni? Nem. Akkor nem tanulsz semmit. Annál az a legrosszabb. Nagyon jó. Célszerű most már bicit is nem megelőzni, így van, tehát egy nagyon picit lassít, azt jól csinálod. Jó, és jobbra megyünk egyébként, jelzés. Kicsit eldobtad a kuplungot.
teljesen. Pici fék, át fog jönni. Egyes, elnézel a kerékpárútra mindkét irányba, mert ha jön valaki zebra, nem állhatsz meg, látod? Uh-huh. De úgy néz ki, hogy tiéd. Nézd meg, mert a saját sávod az üres, látod? Most már kijött, nagyon jó csináltuk. Még mindig őt is megvárjuk. Igen, mert ugye ő elkanyarodik balra és gyorsan kivágtak. Ő is kivág irányjelző nélkül persze, nem mehetsz. Tartod? Ez majdnem lefulladt. Megmentettük. Bence, látod, hogy direkt egy picit másfelé jövök vele? Jó? Nem azt mondtam, hogy bejártuk az egész várost, így kettőtökkel, de ugye a jó háromnegyedén túl vagyunk, felén háromnegyedén. Mármint a vizsga körútnak, mert ugye Ceglid jóval nagyobb ennél Kecskemét felé is elmegy, csak arra nincs vizsgaútvonal. És ez a belváros része a legfontosabb, igen. Jó, a kis motoros megállt középen, kuplunk be. Jó van. Elkapta. Azt hittem valami baj van a robogóval, egyes. És már megyünk ki. Tartott. Mint ha beindult volna a forgalom, nem? Kettő. Egy kicsi. Nyom neki. Mindjárt egy kicsit beindult a forgalom. Nyom neki. Tessék? Nyom neki. Kemény. Mi következik? És balra is kanyarod majd jutsz. Jó, bal. Fék, jelzés, fék. Besorol. Ahogy van. Felezőz egy kicsit közelebb. Följön a kuplunk és nagy ípbe kanyarodj. Ugye, ha jött volna gyalogos elengedet, mindig nézetek vissza, ez azért belátható.